Szép napot mindenkinek, és boldog új évet! Sajnos a kamerámat otthon felejtettem, úgyhogy a telefonnal veszem. 20 nap után beindítjuk az autót. Kíváncsi vagyok, hogy hogy indul be. 20 napja nem volt beindítva. Ugyanis hétfőn fuvar feladat van. Még kis rendcsinálás. Ugye most van a nagy hideg, mínusz 15-16 fok volt éjszakánként. Mit mutat most? Hány fok van? Látszik innen? Nézzük. Nem látok. Nem lehet sebességet váltani, azt mondja. Alacsony nyomás, igen? Ködlámpa, mínusz 5. Mínusz 5-öt mutat. Ennyi. Még hamar beindult. Azt hittem gázosabb lesz. Na hát akkor ennyi. Elég gyorsan bevágta magát. Na gyerünk, be van állítva a kormány. Nézzük meg a konyhába a vizet. Ajjajjaj! Jó gyerekek, ez befagyott keményen. A vízbe van fagyva. Kannába is maradt egy vizes kannába valamennyi víz. Az is. Mint a kő. Mi, hogy nem nyomta szét a kannámat. Na mindegy, ez majd holnap felenged. Ennyi. Műja voltam, benne felejtettem a vizet. De mondjuk semmi baja nincsen, a műanyag. Ebben olaj van. Olaj az nem fagyott. Csak betettem ide, hogy zárt helyen legyen. Na, füstöl már. Na hát ennyi. Beindult a műszer. 20 nap után meg se kottyant neki szinte. Ennyi. Berakjuk az ágyneműt, aztán hétfőn, holnap indulás van Belgiumba. Gyerekek, meg van fagyva minden. Kárpit tisztító. Nyakig fagyva. Nézzeg. Ott van a szint. Látod? Nem alkoholos, látszik. Ha alkoholos lenne, nem fagyott volna be. Ez egy jó kis. Nem is kárpit tisztító, az inkább ilyen kárpit illatosító. Plusz, itt van még a... Nem akarok belépni cipővel. Elérem. Popsi törlőt kéztörlőnek használom, ugye, és törlőkendő. Ez is. Hú, merev, mint a kutyaszar. Ennyi. Akkor itt van egy kis illatosító. Ki se bírom venni, úgy befagyott. Ki se ilyen beszorult. Benne. Most csak -2-t mutat. Jó, persze most a motor felmelegítette. Töltés van. Na jó van akkor. Ennyi volt, gyerekek, mára. Holnap indulás Belgiumba. Majd most már próbálok sűrűbben jelentkezni. Nagyon elhanyagoltam a csatornát mostanában. Kocsi már le van állítva. Mosogató. Jármosogató. Csonttá fagyva. Akkor mi ez? Krémszappan. Kézmosó krémszappan. Szintén csonttá fagyva.
Turtlebox, rovaroldó. Rovaroldó csontáfagyva, pedig ez biztos alkoholos. Írja. Van-e benne? Hát én most nem keresgetem. Ez is csontáfagyva. Fú, gyerekek, lesz itt holnap mit feloldani.